Ezzel együtt a kedv az jó. Bár most reggel morzos vagyok, mi? Na hol vagy? Igen. Fogalmam sincs. Olaszország, ejtsünk szót azért a biztonságról is. Statista e patriota ungherese. Dráma van? És ez is komolyan? Befüvezünk. Az alábbi nézőinknek köszönjük a támogatást. Kint a tegnap estéhez képest egyetlen egy fokkal azért lejjebb ment a hőmérséklet. 29 fok. Amit ahogy a Csavarok szabadon zenében is benne van, bámulom a tájat, a távolban feltűnő magas lóvárat. Sziasztok! Ja, milyen gyűlött a fejem. Mert meg van égve leginkább. Nagyon kemény nap vár ránk megint. Szét fogunk izzadni. Ez a Gardató északi részén van egy kis falucska, nevezzük kisvárosnak inkább. Ott van egy kis ékszerdoboz, ezt meg szeretnénk nézni. Itt a szoba egyébként, a szállítóval. Itt van Mónika. Jó reggelt! Hogy aludtál? Jó. Te mindig jól alszol. Az egy dolgot irigylek tőled, hogy úgy alszol, mint a bunda. Mivel csak egyetlen egy aláöltözőt hoztam magammal, és tegnap úgy döntöttem, hogy ezt már nem szeretném még egyszer felvenni, úgyhogy kimostam, de szeretném mutatni a szállítót. Tudjátok, a szúnyog, riasztás nagyon fontos. Ezen a vidéken is vannak. Átadom a kamerát a kommandós hölgynek. Maga melyik alakulatban szolgál? A CS alakulat. Nagyon helyes, a CS a legjobb alakulat. Ez a kulcs, ami én nem tudom, mit akar megformázni, de olyan nehéz, hogy rájöttem a lábamnak, hogy tudja, hogy eltörik a lábujja. Na, navigáció. Ugye eddig az iGo-t használtuk. Nem 100 000 km biztos mentem már vele. Azzal is voltak problémák, de hozzászoktam és tudtam kezelni. Ugye most a Sigicet használ, vagy Saiji, ki hogy hívja. Ezzel a következő bajom van. Lassú. Hogy is volt? A lényeg az volt, hogy egymás után jött két lehajtó. Ő nem arra gondolt, amire én, ezáltal nyertünk egy hosszú kacskaringót, amivel igazából nagy baj nincs, hiszen túrázunk, de olyankor már azért van, amikor már elfáradtál nap végén, és jönnél a szállásra, és szeretnél pihenni. Szóval van itt ennyi, de hát úgy érzem, hogy a testemnek szüksége lenne már egy ilyen. A nap viszont, Mónika. Szépen süt. Érzem. Érzem. Na itt van a szálloda. Ebben vagyunk. Ami viszont szót érdemel, és az most egy szomorúság számomra, és mindenképpen el szeretném mondani, hogy brutálisan drága minden. Tehát, hogy 100 euró alatt egyáltalán nincsen szállás jelenleg ezen a környéken, sem Ausztriában, sem pedig itt nem találtam. Ez azért szomorú, mert nem vágyunk semmiféle nagy cécóra, annyit szeretnénk, hogy nap végén le tudjunk fürödni, és le tudjunk feküdni, aludni. Na most ehhez egy 100 eurós szállás, ami 40 000 forint, az nekem sok. El is fejtettem mondani, hogy most már ez a második olyan szállás, ahova ki van írva, hogy nem gyerekbarát, tehát hogy nem szabad gyermekkel jönni. Igen, jó, nyilván az első az vadász jellegű volt. És füstölöztek, vagy vízipipa, vagy nem tudom, milyen füst keletkezett este. Nyilván nem viszik a gyerekeket, nem látják szívesen. Az egész kirándulásra, a túrára szánt összeg villám gyorsan, nagyon gyorsan folyik, és ráadásul ahova megyünk, a belépők is borsosak, 25 meg 30 euró. Tehát tegnap is a Grózutnál 33 euró volt, azt hiszem a behajtás. Miért? Tehát lemész, följössz motorra, tönkreteszem az utat, vagy micsoda. Tehát ilyen 10-20 eurót még azt gondolom, hogy oké, 33 euró. Mi van ezzel a világgal? Kicsit elszálltak már lettünk. Na, ezzel együtt a kedv az jó, bár most reggel morzos vagyok, mi? Na, leértünk a reggeliző helyszínre. Reggelizzünk. A rengeteg szőlőből gondolom, hogy azért elég jó borok lehetnek. Ugye a kenyérke, pirítós. Mit teszel? Bőslit teljesen. Lepres sütike. Mindenféle sütikék. Rizslisztel. Szalámi és kávé. Láthatjátok, ez a teljes menetfelszerelésünk a motorozáshoz. Igen, tudjuk, ez nagyon veszélyes, de az is veszélyes, hogy leesek a motorról. Úgyhogy én is pont ugyanígy nézek ki. Rövidnadrág, bakancs, kesztyűt azért veszünk föl. Úgyhogy igen, mindig az van, teljes felszerelésbe kell motorozni, ez nagyon igaz. És most jön egy hatalmas nagy de. Olyan brutális meleg van és nagyon magas a páratartalom,
hogy jó eséllyel azért esne el az ember, vagy borulnál föl, hát hogy egyszerűen rosszul leszel. Ezt úgy hívják, hogy hőguta, és egyáltalán nem vicces. Széles országutakon bámulom a tájat, a távolban feltűnő magas rovárat. Az arcomon ragyog a mosoly, érzem, nem vagyok többé foglaj. Sebesség a vérem, nekem ez a lényem. Dübörög a motorom, mikor a gázkart tépem. Motoron az élet, szárnyal a lélek. Vár a végtelen, még többet kérek. Széles országutakon bámulom a tájat, a távolban feltűnő magas rovárat. Az arcomon ragyog a mosoly, érzem, nem vagyok többé fogoly. Riva del Garda. Itt vagyunk. És brutál meleg van. Motort ott hagytuk, remélem nem lesz vele baj. Ha igen, akkor baj lesz. A Garda-tó, akárcsak Európa számos más nagy tava, a pleisztocén időszakban több mint 2 millió évvel ezelőtt alakult ki. A Garda-tó jellegzetes U alakja a jégárak munkájának köszönhető. Az északi része keskenyebb fjordokra emlékeztet, míg a déli része szélesebb, tölcsérszerű. A Garda-tó Olaszország legnagyobb tava, mélysége helyenként eléri a 348 métert, ami Európa legmélyebb tavai közé sorolja. A mélyvíz és a környező hegyek miatt a tónak különleges mikroklímája van, ami enyhe teleket és meleg nyarakat eredményez. A tó körüli hegyek, szőlőültetvények, olajfaligetek és bájos falvak találhatók, melyek minden évszakban más-más arcukat mutatják. A tó partján számos történelmi város található, mint például Sirmione, Bardolino, vagy ahol most épp vagyunk, Riva del Garda. A kisváros Olaszország egyik legszebb és leglátogatottabb üdülőhelye, lenyűgöző tájképeivel, történelmi épületeivel és változatos szabadidős lehetőségeivel. A tó a vízisportok paradicsoma is, szörfözéstől a vitorlázásig sok-sok lehetőséget kínál. A városka történelme során tartozott a Velencei Köztársasághoz, a trentói érsekség is birtokolta, de része volt Napóleon olasz tartományának és az osztrák-magyar monarchiának is. Riva del Garda egy olyan hely, ahol mindenki megtalálja a számítását. Akár a természetet szereted, akár a történelmet, vagy egyszerűen csak pihenni szeretnél, itt minden adott egy felejthetetlen nyaraláshoz. Vannak a Hondák. Hát persze robogó. Nem maradhat ki. No, arriva tutto, penso che quando riapriamo tutto, diciamo sì. Per la sella, con le chiavi vicine chiaramente se non funziona, tastino sì. Csak megálltom. Tetszik, hogy beszélnek. Tutto bello, mello, fello, pello, pélo. Így bizony sehol se találtam magyarokat. Itt a Gardánál, na majd teszek ki GPS koordinátát, de egyébként brutál jó az egész. Úgyhogy ide is fölkerültek a magyarok. Na és akkor fordulj, és arra meg a csoda. Nézzétek csak! Ugye? Itt 800 km-re van. Ha idő engedi, egy napot el lehet azért bóklászni. Úgyhogy fürdeni, meg nézelődni. Hamarosan kiderül, hogy van-e még motorunk, vagy a gendarme, vagy hogy ilyen elvitték, a lütyő, jaj, ő francia, várja, hogy nem ilyet. Polizia municipale. Municipale? Na, de nekünk most egyelőre ebből ennyi, megyünk tovább. Szép. Tipikus olasz, szerintem benne van minden, ugye? Igen. A párbafáktól kezdve. Egyébként soha meg nem mondanám, hogy ez itt nem a tenger. Mert hogy gyönyörű. Sebesség a vérem, nekem ez a lényem. Dübörög a motorom, mikor a gázkart tépem.
motoron az élet, szárnyal a lélek, vár a végtelen, még többet kérek. Széles országutakon bámulom a tájat, a távolban feltűnő magas lóvárat. Az arcomon ragyog a mosoly, érzem, nem vagyok többé fogoly. A város saját elhagyom, a naplementét bámulom, a nap lenyugszik a fák felett, fáradó szemem az útra mered. Száguld a gép, de tartom a vasat, felgyorsul az élet, ahogy a gép halad. Na hol vagy? Igen. Fogalmam sincs. Várjál, segítek. Nekem sincs fogalmam. A navigáció ugyan be volt ütve valami, a tó mellett egy darabig jöjjön, na de annak vége lett, és most itt megálltunk, hogy nézzétek, ez cuki. Hát ez... Lemon szóda Olaszországban, Mónikával, és nem tudjuk, hogy hol vagyunk, és hol megyünk még. Messina, Bira. Ja, és szeretünk egy ilyet is. Citromos. Ja. Jó, hát akkor megnézzük, hogy merre kell menni, aztán folytatjuk utunkat. Először megnézzük, hogy hol vagyunk. Itt van nem messze egy Penny Market. Igen. Igen. Na, a navigáció Nem is szerint. láttunk el már És oda legondolunk, mert most ugye eltévedtünk, hogy még az irány se jó, merre akarok menni. Jelenleg inkább Niza felé megyünk, és ez most nem annyira jó. Úgyhogy visszafordulunk, és nem nézzünk ez a Penny Markethez. Beöltözünk, aztán go. Na, a lényeg az, hogy betértünk valami kajáldába, meg kajáldába? Lidi, Aldi? Mi ez? Aldi. Olyan jó hűvös van kint, egyszerűen halál van gyerek. Megsülünk. Nagyon durva. Beszélgettünk nemrég egy olasz párral valószínű. Mondtuk, hogy Nápoly felé megyünk, mutatták, hogy wow, az meleg lesz. Miközben néztek, mi van itt az itteni Aldiban. Addig még szépen lehűlünk. Tényleg brutál meleg van. Fiúk, lányok. Dráma van? Dráma van? Italozás. Brutál meleg van. Aztán. És nem tudom, mennyi a pártartalom, de én soknak érzem. Ez a meleg, ez egész jól bírom. Most azért engem is megvisel egy kicsit, nézd buli. Újratervezés van. Mi az újratervezés tárgya? Megyünk Bolonyába. Eszünk bolonyai? Igen. Átterveztük itt az egész játékot, és az lett a lényege, hogy most 2 éjszakát vettünk ki Bolonyába. 2 dolog miatt. 1, kicsit pihenünk, 2, megnézzük Bolonyát. Szóval érdekes lesz. De általában nincsen bolonyai. És már szállást le is foglaltam. Meglepetés! Széles ország utakon bámulom a tájat, a távolban feltűnő magas lóvárat. Az arcomon ragyog a mosoly, érzem, nem vagyok többé fogoly. Sebesség a vérem, nekem ez a lényem, dübörög a motorom, mikor a gázkart térpem. Motoron az élet, szárnyal a lélek, vár a végtelen, még többet kérek. Ez itt a lusták ország, vagy nem tudom, és gyakorlatilag minden kút önkiszolgáló kút, ami semmi bonyolultság nincs benne. A készpénzzel is lehet fizetni, lehet fizetni kártyával is. Ha készpénzzel fizettek, akkor annyi benzint fogtok kapni, hogy pénzt belepörgettek. Tehát ki kell számolni, hogy hány litert fér bele a motorba. Ugye, ahány kút van, ott fönt vannak a számok. Mindjárt mondja 1-es, 2-es, 1-esből szeretnék. Na, lehet érinteni, bedugni, ugye itt a PIN kód, mindent lejátszol vele. Ilyenkor viszont megterheli a kártyát. Azt hiszem, hogy 100 euróval, mert 50 euró volt, most szerintem 100 lesz. Szóval megterheli 100 euróval, utána ráböjtök, hogy melyik kútfejnél álltok. Ugye itt látszik, hogy ugye arra van még végig, mondjuk az 1-esnél voltam én, akkor ugye ráböksz, és akkor oda mész, és akkor elkezdesz tankolni. Na most, hogyha pénzt dobsz bele, akkor
ugye itt világít. Ide lehet szépen beadagolni, és akkor az annyi euró lesz, nem ad vissza, tehát pontosan számoljátok ki. Egyébként ennyi. Én azt vettem észre, hogy régen, amikor bankkártyával tankoltam, hogy másnapra már bőven visszajött a többi. Tehát beterheli a kártyát 100 euróval, vagy 50-nel, nem tudom, majd a többit visszaküldik. A szokásos limonszóda. Kávéval, Móni pedig főz. Egyébként itt legalább van klíma. Móni szendvicset főz. Ez lett belőle. Kolbászka, szendvics, cappuccino, limonszóda és benzinkút. Sziasztok! Hát képzeljétek el, hogy a Ferkó itt hagyott engem, és elmentek ketten, valahol Bolzánó környékén vannak most Olaszországban, én meg kénytelen voltam valamit kitalálni. Hát... Peroni 1, Peroni 2 és... Szia Tamás! Nagyon hiányzol innen, mint biztonságért felelős. Nagyon szomorú vagyok, hogy nem vagy itt. Hátra is fordultam többször az út során, és nem volt mögöttünk senki. Hiányoznak a fiúk. Na sziasztok! Hihetetlen vagy nem? De megjöttünk. Igazából ennyi a szoba. Van hozzá jó nagy ágy. Itt van egy kis hűtő, ugye, mert a hűtő az pontos évekkel. Mónikának ki van adva a feladat, hogy 1 liter földékot be kell vernie, úgyhogy hősiesen issza is. És akkor itt van még egy ilyen vétics. Azért mutatom így, mert hogy én nem vagyok felöltözve teljesen. A lényeg az, hogy 2 darab éjszakát fogunk itt eltölteni, és körülnézünk Bolonyában. Így lett. Ez a házi feladat. Tényleg nagyon figyeljetek oda az ivásra. Nagyon. Kijöttünk bóklászunk itt az éjszakában. Nézzétek már, mit találtunk. Nagy Imre. Statista e patriota ungherese. Mi Olaszország, ejtsünk szót azért a biztonságról is, sajnos most már ezzel is foglalkozni kell. Ugye például Nápolyban is vannak olyan helyek, ahol nem érdemes bemenni. De hivatalosan no-go zónák nem léteznek. De tudjuk, hogy igen. Itt nem tudom, hogy van-e, vagy nincs. De most már felszerelkeztünk egy ilyennel. Ez egy gázspré. Méghozzá, ugye otthon lehet ezt megvenni. És ez mindig nálunk van. Úgyhogy most már azt gondolom, hogy javasolt. Mindenképpen paprika töltettel rendelkező sprét választhatok. A többi az nem ér kutya fittyet sem. Albániában ezzel nem kell foglalkozni. Itt már felhívták a figyelmet. Egy ilyen pizzéria. Azt írják egyébként ugye a tulajdonos bácsi eléggé mogorva. Ilyen poharunk van, úgyhogy egészségedre, Bolonyára. Úgyhogy most akkor mi teszünk pizzát? Igen. Ja. Egy biztos, ez kézzel készült a tészta. Akkor csinálják. Jött egy ilyen, ami most ez micsoda? Bruschetta. Bruschetta. Igen. És ez mi? Pirítóson egy paradicsom összekockázva, Aha. oregánóval, meg hintve kis fokhagymával. Aha. És ez jó? Annyi megkóstolom én is. Nos, Mónika ezt választotta. Ezt nem eszi, nem kap mást. Igen. Csak nézzük, hogy fűrésze ezt itt a tévénézőknek. Mutassam, hogy ezt a paraszt. Ketté hajtja. Így. Így ketté hajtja. Tutto bello. Mónika, hogy eszik? Hány óra van? 11:30. Séta az olasz éjszakában. 4 perc múlva éjfél. Azt a mindenit. Vacsoráztunk. Ez nem semmi. Várjál már.
És ez is komolyan? Idefelé is már néztem. De ez mi? Ez füves cucc? Ez is mi? Ez elbaszás. Lehet, hogy ez. Lehet venni ilyet. Befüvezünk. Persze. 22 euró, 10 euró. Az arcomon ragyog a mosoly. Egy álom teljesült, már nem vagyok fogoly.